kereszténység kulcsfontosságú kérdései nemzetközi konferencia Budapesten. Megmaradni görögkatolikus ifjúsági találkozó a karácsfalvai Sztojka Sándor görögkatolikus líceumban. Ezekről a témákról hallhatnak részletesen a Hitélet mai műsorában. Magyarország külgazdasági és külügyminisztériuma keresztény újságírók számára szervezett nemzetközi konferenciát Budapesten. Ilyen jellegű konferenciát először szerveztek a térségben. A rendezvény kiváló alkalmat nyújtott arra, hogy a résztvevők megvitassák a kereszténység és az európai keresztény értékek szempontjából kulcsfontosságú kérdéseket. Napirendre került például a keresztény újságírás meghatározása, a nemzetközi és a magyar keresztény média helyzete, a tudomány és a vallás összeegyeztetésében rejlő kihívások. Következik egy összeállítás a konferencia résztvevőivel. Tehát meghívást kaptál egy olyan panel beszélgetésre, amelynek az volt a témája, hogy újságíró keresztény szemmel. Te magadról, mint kárpátaljai újságíró, rádiós, tévés, mit tudtál elmondani? Én megpróbáltam a kárpátaljai helyzetet felvázolni ezen az újságíró konferencián, keresztény újságíró konferencián, és hál' Istennek csupa jó hírről tudtam beszámolni, ugyanis úgy vélem, hogy a kárpátaljai újságírók nagy része keresztény ember. Nagyon kevés azoknak a száma, akik netán álhíreket vagy nem hiteles híreket továbbítanak. Nagyon fontos az, hogy keresztény újságíróként sok legyünk abban a közösségben és azon a területen, ahol tevékenykedünk. Családi riportokat készítesz az utóbbi időben. Mi a tapasztalatod, hogy azok a családok, akikhez ellátogatsz, keresztény értékrend szerint élnek-e? Az a tapasztalatom, és talán a Jóisten munkája, hogy csupa olyan családhoz és rengeteg olyan családhoz jutunk el, akik keresztények. Vagy vállalják, vagy vallják magukat annak, de ha nem is, mindig kiderül a riportok és a műsorok végére, hogy ők is keresztények. Kiderül a beszélgetésekből, látszik az életükön, a munkájukon, a hozzáállásukon, és szerintem ez a leghálásabb feladat, amit én végezhetek, hogy éppen ilyen magazin műsorom van, és ennyi keresztény emberrel találkozhatok és tanulhatok tőlük. Otthon az édesapám sohasem magyarul beszélt velünk, mert Németországban laktunk, és ő azt mondta, hogy kell németül beszélni és érteni, mert ott lakunk. És egyszer próbáltam tanulni a magyar nyelvet 1989-ben, és egy hónapig, 5 hétig tanultam. Valamit értem, mert akartam ismerni a magyar kultúrát, a magyar nyelvet, és értem, hogy nagyon-nagyon nehéz volt. Nagyon nehéz volt nekem, de valamit értem. Utána németül beszéltem, franciául beszéltem, angolul beszéltem, és nem túl gyorsan, nem túl ritkán magyarul beszéltem. És utána, amikor a magyar kormány az kérdezett, hogy Habsburg Eduard lehet, hogy talán magyar nagykövet lesz a Vatikán mellett, én azt mondtam, hogy hát, de nem jól magyarul beszélek, csak kicsit. És ők azt mondták, hogy itt, hát lehet tanulni, lehet tanulni. Egy év múlva tanultam a magyar nyelvet. Nagyon nehéz volt. Nagyon szép a nyelv. És most beszélek. Nem tökéletesen beszélek, de beszélek. És minden nap még tanulok, újra beszélek. És szerintem egy nagyon-nagyon szép dolog ismerni a magyar kultúrát, a magyar nyelvet. Keresztény értékekről a sajtóban szól ez a konferencia. Milyen gondolatokkal érkezett meg ide? Igazából a büntetés végrehajtó központi ünnepségéről jövök, ugye Magyarországon Szent Adórián napja környékén szokták összehívni ugye azokat, akik az a 17 ezer rabot próbálják együtt tartani, nevelni, biztatni a jobb, becsületesebb életre, és a Szent Adóriáról emlékeztünk meg. Ez az ember katonatiszt volt, császár közvetlen munkatársa, és egy adott percben úgy érezte, hogy neki ezt tovább nem kell csinálja.
lelkismeretre hivatkozva megtagadta a római császárnak a parancsának a teljesítését. És persze előre szép szóval, erőszakkal, keményen, összetörték gyűlöl a kalapáccsal a lábait, levágták a kezét, mindent elkövettek vele. De ő a lelkismeretére hallgatva nem változtatta meg a döntését. Én azt gondolom, hogy a mi reményünk az, hogy van egy ilyen biztos iránytű mindannyiunkban, ami vezet bennünket döntéseinkbe, szavainkba, tetteinkbe. És azt hiszem, hogy ezt az iránytűt nagyon sokan szerették volna, hogy gondoljunk akár Stalinra, vagy sok más egyébre, hát manipulálni, de nem lehet. És én ezért bízok a jövőben, keresztény reménység tölti el a szívemet, és úgy gondolom, hogy az egyház az meg fog maradni. Persze fontos lenne az, hogy olyan kérdéseket is az egyház zászlajára tűzzön, ami mindannyiunk lelkismeretét foglalkoztatja. Egy mondatot, ha mondhatnék, most olvastam, van egy Bence nevezetű 32 éves fiatalember, egyszerű pincér volt, és felmondta az állását, és elkezdte Tiszatavon összegyűjteni a szemetet. Sátorban lakik és teszi. Miért hagyta ott ez a fiatalember a munkahelyét? Miért költözött ki a sátorba? Hát azért, mert belülről úgy érezte, hogy neki ezt kell tegye. Hát adja az Isten, hogy tényleg Jóisten lelkismeretünkön keresztül mindannyiunkat vezessen. Bevezetőjében arról beszélt, hogy a keresztény kultúra, a keresztény értékek azok nem a múltat jelentik, hanem a jövőt. Ha a Kárpátaljáról beszélünk, hogy látja, hogy a keresztény értékek hogyan tudnak hatni a nem csak Kárpátalja, hanem minden határon túli magyar megmaradásába? Szerencsére már nem csak az én előadásomat hallhatták itt, akik eljöttek, hanem semmi miniszterelnök helyettes úr, Balogh miniszter úr előadását is, és ők is beszéltek nemzetiségi politiká határon átnyúló külhoni politikáról, illetve arról egészen pontosan is itt szeretnék válaszolni az ön kérdésére, hogy mi az, ami megtart. Mi az, ami megtart egy közösséget, egy nemzeti közösséget, mi az, ami összeköt, mi az, ami erősít. És úgy gondolom, hogy itt a legalapvetőbb az, hogy megtaláljuk az identitásunkat, megtaláljuk az értékeinket, most már ezek megvannak, tartsuk meg őket, ápoljuk és őrizzük. És a kereszténység ennek az egyik alapköve, és úgy gondolom, hogyha ezekre az értékekre odafigyelünk, és ezeket közösen valljuk, az erősíti a külhoni magyarságot, és erősíti a kapcsot a külhoni magyarság és az anyaországban élő magyarság között, hogyha lehet így fogalmazni. Tehát mindenképpen úgy gondolom, hogy a kereszténység, a keresztény kultúra, a közösen vallott értékek és a közösen ápolt hagyományok erősítik a kárpátaljai közösség megmaradási képességét is, és azt, hogy lehetőség szerint minél szebb és pozitívabb jövőképe lehessen. Műsorunk további részében a Megmaradni elnevezésű görög-katolikus ifjúsági találkozóra látogatunk, amelyet a karácsfalvai Sztojka Sándor görög-katolikus líceumban rendeztek meg. Negyed évszázada indult útra a Megmaradni görög-katolikus ifjúsági találkozó a görög-katolikus ifjúsági szervezet kiemelt programjaként. A rendezvényt évről évre két korosztály számára szervezik meg, amelynek első hetén a felnőtteket, következőn pedig a tineket várják a találkozóra. A kis Megmaradninak idén a karácsfalvai Sztojka Sándor görög-katolikus líceum adott otthont. Megmaradni az egy 25 éves történet, nem is mi kezdtük el, hanem ez az, talán az első nyári táborok közül van, amit a görög egyházunkon belül valósítottak meg, és nagyon sok gazdája volt, mondhatjuk úgy is, és mi is úgy próbálkozunk vele, ennél még a kisebb korosztálya könnyebb, tehát hogy tavaly fedeztük fel, hogy
hogy ez a 14 és 16 év közötti korosztály, hogy ez még nagyon nyitott, ők még itt vannak, ők még nem dolgoznak, itt maradnak, és ők keressék a lehetőséget, keressék azokat az alkalmakat, amikor úgymond kiszakadva az otthoni környezetből, itt más körülmények között tudnak találkozni. Nehogy Isten, még olyan értelmes dolgokról is lehet velük beszélgetni. Az egészet úgy építjük fel, hogy a mi lelki tartalmú dolgok mellett mást is ugye felszínre tudjunk hozni. Azzal kezdjük többnyire, hogy ismerkedünk. Tehát ilyen bevezető játékok, feladatok, ami inkább sokszor a talán egy poén, vagy egy jó sikerült feladat után azért könnyebben szólnak egymáshoz, megismerik egymást, tehát hogy tudja, hogy vele volt a meccsoport, vele beszélgettem, párban oldottunk meg egy feladatot, és utána, amikor már az úgy megért, akkor jönnek a lelki, a mélyebb dolgok, amikor tudnak beszélgetni, és ezt is, hogy a korosztályok megfelelően kezeljük. Tehát, hogy nem várjuk el, hogy egy 14 éves gyerek az abszolút nagy komolysággal és csak mély tartalmú dolgokat fogalmazza meg, tehát fogalmazza azt, ami számára érdekes, ami őt most foglalkoztat, hogy beszéljen arról. Egy idősebb, 16 éves, vagy akár már a 20 évesek a megmaradniban sokkal mélyebb dolgokat is megfogalmaznak. Ez persze csak akkor, hogyha úgy érzi, hogy ennek van ott az ideje, és megfelelő a körülmény, de ezért dolgozunk, hogy ezeket megteremtsük. És ugye vannak többi kirándulós napjaink, amikor vagy kirándulunk, hegyet mászunk, vagy fürdés. Póna például a fürdés lesz, egész nap csak strandolunk, tehát semmi különös, nem komoly dolgokat teszünk, strand. De szerintem ezek is ugyanolyan fontosak, tehát hogy a húslevesben nem csak hús kell, hanem kell hozzá más is, ami kevésbé értékes, de anélkül íztelen lenne. Mit gondol, hogy ez a megmaradni, ez miért fontos? Mi ennek a programnak a különlegessége, ami a többitől megkülönbözteti? A személyes dolgok teszik mássá. Tehát a világon sok mindent már kitaláltak előttünk. Tehát, hogy mi leülünk beszélgetni, sokszor azt gondoljuk, hogy valamit kitalálunk, és hihetetlen nagy dolgot, és rá kell jönnünk, hogy annyi mindent már kitaláltak. A személyes dolgok. Tehát, hogy amikor találkozok valakivel, akkor te tudom, hogy hívják, tudom, hogy honnan jön, tudom, hogy találkoztam vele nem tudom hányszor, és újra találkozni vele, ettől lesz ez más, nekünk más. Tehát ugye aki nincs itt a megmaradniban, aki kiválik, aki beesik, annak egy program a sok közül. Még akármennyire is kutakodhat benne, nem fog újat találni. Nekünk, aki benne vagyunk, az azért más, mert ez egy kicsit olyan sajátunk, és mondom, személyessé tud válni. Tehát azok az arcok, akiket itt látok, akikkel beszélgetek, akik miatt jövök ide, azok miatt lesz fontos és értékes. És nyilván emellé még úgy pluszba, hogy hozzájön, hogy ezeken keresztül megtapasztaljuk a Jóistennek a jelenlétét, hisz olyan nehéz megfogalmazni. Ha valamit a Jóistenről mondani akarok, akkor az nehéz úgy megfogalmazni, mondatokba önteni, de azokon az élményeken keresztül, vagy azokon az apró, kicsi kis gesztusokon keresztül, amit egymás felé tudunk mutatni, azon valamit megérezhetünk abból, hogy milyen is a Jóisten az életünkben. Mik a Peace-nek a következő tervei? Itt tartani, és emberségében is megőrizni a fiatalokat, az az egyik legnehezebb feladat. Tehát ez lenne a legfontosabb célunk. Hát vannak olyan céljaink, hogy mit szeretnék, jó lenne egy saját hely, egy saját kis épület, ami csak a miénk, és akkor oda vihetjük a programinkat. Ezek ugye nagy dolgoknak tűnnek, de az igazán nagy dolog az, hogy egy fiatalt megtartani azokban az értékekben, amiket már valahol szerzett, vagy talán meg is erősíteni, az igazán nagy dolog ez a nagy kihívás. Tehát igazából ezt tűztük ki magunk elé célul, hogy ezeket, és a Jóisten kérjük, hogy segítsen ebben, mert néha találkozók vagyunk. Tehát hogy nagyon gyakran úgy ülünk le, hogy most akkor mi a következő lépés, hogyan oldjuk meg. Tehát próbálkozunk, aztán néha látjuk, hogy ez most jó sikerült, akkor ezt érdemes tovább folytatnunk, ez most kevésbé, és akkor ez nem az út, amit járnunk kell, akkor váltunk is, de mégis a megmaradás. Tehát mondom, emberségében, kereszténységében, magyarságában megőrizve fiatalokat. A táborban 14-16 év közötti fiatalok vettek részt, akikre 4 napon keresztül hitmélyítő alkalmak és játékos programok vártak. A találkozó során olyan vallásos emberek segítettek eligazodni a felmerült kérdésekben, akik fiatalként maguk is résztvevői voltak a tábornak. Először még én is kamaszként csöppentem be a megmaradni találkozókra. A barátok hívtak, és a
papunk. Aztán pedig az életem része lett, hogy ide elkerültem a Lidzomba Karácsovára dolgozni, közben férhez mentem, és utána már a feladatainkhoz tartozott, hogy megmaradnézzunk. Több szempontból tartom fontosnak, ha kezdjük akkor a fiatalokkal, azért, hogy megmaradjanak értelmes fiatalnak, hogy hát, ha itt mond, jó barátságok születnek, ami miatt jobb ember lehet majd belőle. Azért is tartom fontosnak megmaradni, mert mostán olyan kevesen maradnak itt, hogy külföldre költöznek fiatalok, családok, és hogy emiatt is szerintem fontos. Fontos, hogy kereszténynek megmaradjunk, és hogy szerintem ezért is jó ez a tábor, segíti ezeknek a megmaradását. A találkozó lelki napján Grunda Dávid előadásán, foglalkozásán vehettek részt a diákok. Ő segített a hét témájának, a menőség fogalmának kibontásában. Én alapvetőleg pap vagyok, így az Isten kapcsolat az, amiről minden előadásom szól. Szóval, hogy hogyan lehetünk mi, hogyan engedhetjük, hogy az Isten közeledjen hozzánk, hogy érezzük az ő közelségét. És hát természetesen abból kell kiindulnunk, amivel éppen egy fiatalt érdekli, és az nem más, mint az önismeret, az emberkép, hogy neki kialakulása, vagy hogy mitől menő valaki. Most fogunk áttérni erre a részre a történésnek, hogy egy emberként mi fejlesztjük magunkat, és hogy spirituálisan is az Isten kapcsolatunkban is tudunk fejlődni, de vagy a menő-e az, hogy én igenis az én Isten kapcsolatomra odafigyelek. Vannak olyan közegek, ahol te ezt elmondod, hogy te szeretsz csöndben sétálni és elmélkedni, és gondolkodni az élet nagy kérdésein, akkor az egy ciki, az egy kinevetnek téged, elkezdenek téged szentfazéknak, vagy akárhogy is csúfolni. De vannak olyan közegek, ahol ezt megengedheti magának az ember, sőt, az a menő, akin látják azt, hogy ő igenis ezt fontosnak tartja. És én ezt szeretném nekik elmondani, hogy remélem, hogy azok a közegek, ahol ők lehetnek, vagy ez a tábor, itt most az a menő, aki igen, és Isten fontos az életében. Mivel csak 3 órát vagyok itt összvisz, ezért előre kértem, hogy a kis csoportos megbeszélésre elküldtem a kérdéseket, amiket ők már előre gondolkodnak. Utána az előadás közben is kértem, hogy forduljanak egymás felé, beszéljenek meg a témát, és utána együtt közösen gondolkodjuk. Így ez a brainstorming, hogy összeszedni azokat, amiket ők nekik éppen eszükbe jut a témával kapcsolatban, én ezeket egy halmazba gyűjtöm, és utána ebből vonom le a konzekvenciákat, és így tartom az előadást. Azért, hogy ők is ezáltal így bevonódnak. Meg a szünetben játék van, ami érzékenyíti őket. És most például az a rész jön, majd amikor egy kicsit tárgyaltuk ezt a menőség kérdést, hogy akkor az Istenre tényleg ráfigyelünk. És az egyik csoportos feladat volt az, hogy egy mindmapet készítsenek, egy ilyen elme táblázatot, elme térképet, amikor az Isten volt, hogy mi jut nekik eszébe az Istenről, hogy ki Isten. Mert mindegyünknek teljesen más képe van az Istenről. Ha becsukjuk a szemünket, akik most kedves hallgatók is itt, ha becsukják, teljesen más képzelnek el. Van, aki egy fényes alakot, van, aki egy szakállas férfit, van, aki egyszerűen csak egy szellőt érez, vagy valami belső érzést tölti el, de senkiben sincs ugyanaz a kép Istenről. Talán hasonló lehet, de ugyanaz nem. És ezért fontos az, hogy ez most már meg fog történni, hogy a kis csoportok egyénileg bemutatják, hogy nekik mi az ő, mi jut nekik eszükbe az Istenről, hogy milyenek látják ők az Isten. A megmaradnira Kárpátalja több községéből érkeztek a résztvevők. Minden fiatal más elgondolással érkezett a táborba, és a menőségről is más-más kép alakult ki bennük. Én azért jöttem, mert egyrészt a vallásom iránt érdeklődöm, és szeretnék ezzel foglalkozni utólag. Másrészt meg nagyon sok barátom és ismerősöm van itt, akikkel nagyon jó szívvel ápolom a kapcsolatomat. És szerinted mi a menő? Hát ez szerintem mindenkinek más. Hát szerintem sokat számít, hogy alapból milyen az ember, és attól függetlenül, hogy építi fel a menőségét, mert ezt foglalkozáson is beszéltük, hogy általában két fél, hogy vannak ilyen, nem tudom, hogy gazdag, vagy ilyesmi, és akkor úgy néznek fel az emberek, vagy pedig meghúzódik, vagy valamiben tehetséges, és úgy néznek fel rá. Baráti társaságommal megbeszéltük, hogy na hát akkor eljövünk, mert hát egy jó élmény lesz, ez garantált, és szerettem volna közelebb kerülni Istenhez ezáltal, a tábor által. Nagyon sok mindent tanultam ez alatt a 2 nap alatt róla, és még remélem, hogy több élményt fogok szerezni. A mai világban szerintem azt tartsák mennek, hogyha valaki gazdag vagy épp
nem tudom milyen márkás ruhákba jár, de szerintem nem ez a menő, hanem hogyha az ember őszinte, megmondja, amit gondol, és magabiztos, és az menő szerintem, hogyha egy ember normálisan bánik a másikkal, és foglalkozik vele. Az alkalmak során fontos érezniük a fiataloknak, hogy megnyílhatnak egymás előtt, és együtt Istenre figyelhetnek. Ezért a kis csoportos foglalkozásokon a szórakoztató feladatok mellett családias hangvételű, meghitt beszélgetésekre is sor került. Nagyon érdekes volt a kis csoportos beszélgetés, teljesen más válaszokat vártam. Igazából, hogy mi a menő. Az volt a körkérdés, hogy ki a menő, mi a menő, és olyan válaszokat kaptunk, hogy az, aki felvállalja hitét, aki bátor, aki olyan dolgokat mondtak, hogy egy felnőttnek sem mindig, egy keresztény felnőttnek sem mindig jut eszébe. Nagyon érdekes dolgokat mondtak is, és a két lány, akik a liceumban tanulnak, ez egy nagyon-nagyon érdekes beszélgetés volt. A liceumban tanulnak, és voltak a Cánkán táborban, egy ilyen, nem tudom milyen táborban, minden esetre nem egyháziban, és ott bántotta őket, hogy a többiek nem hívő emberek, vagy fiatalok kinevették őket. És hogy miért hordjátok a csotkit, ilyen, olyan kérdéseket adtak föl nekik meg, hogy ha leveszitek, akkor most bajotok esik meg ilyenek, és ők felvállalták a hitüket, és ez egy nagyon érdekes felfedezés volt, hogy ezek a 16-17 éves, 15-16 éves fiatalok ennyire érettek, ennyire jól állnak hozzá a kereszténység, ez a hitük megvallásához. Kótonovics István papnövendék társaival együtt főként az ifjak lelki nevelésében nyújtott segítséget. Évekkel ezelőtt ő is a résztvevők között volt, és saját bevallása szerint sokat adott a tábor az ő lelki fejlődéséhez is. Természetesen gyerekként láttam benne a szórakozást, meg a kirándulásokat, és akkor az vonzott a barátok természetesen, és ahogy haladtam előre, és ahogy idősödtem, akkor láttam benne meg az igazi értéket, mert a tábor nem csak ilyen külső fizikai dolgokat ad, mint a kirándulás vagy a finom ebéd, hanem igen mély lelki értéke is van, ami például egy lelki nap, amikor a gyerekek olyan papokhoz tudnak fordulni, akik talán válaszokat tudnak adni azokra a kérdésekre, amelyet talán a gyerek nem kérdezne meg otthon vagy a barátai körében. De megmaradni legnagyobb értéke azok a résztvevők, mert hál' Istennek most 75 résztvevő van, 25. kis megmaradni, és ez azt is bizonyítja, hogy Kárpátalján vannak magyarok, és mivel több korosztály is érkezett, ezért nem csak vannak magyarok, de lesznek is. Most jelenleg ez a legfontosabb része a megmaradninak, meg a hasonló rendezvényeknek azt, hogy mutassuk meg Európának, hogy mi itt vagyunk, és nem engedjük át, nem engedünk helyet a nehézségeknek, hanem azokkal szembenézzük, és harcolunk ellene. A szervezők úgy vélik, a Makárpátalján élő fiatalok nagyon nehéz helyzetben vannak, ezért a megmaradni táborral és az ehhez hasonló programokkal igyekeznek bennük a kitartáshoz szükséges hitet erősíteni. A találkozó segít a fiataloknak meglátni, hogyan tudnak a hitben, a magyarság tudatban és a nehézségek között is megmaradni, ezért jövőre újult erővel látnak a tábor megszervezéséhez.